Ti mennyire ismeritek a Brawl Stars-t? Ebben a videóban kiderül, kezdjük is. Első. A játék fekvő vagy álló képernyős volt eredetileg. Állóképernyős. Második. Mikor volt a Global Launch? 2017. január 21-én. Vagy 2018. december 12-én. 2018. december 12-én. Harmadik. Hogy hívják az update-ekkel kapcsolatos videókat? Brawl News. Vagy News and Brawl. Vagy Brawl Talk. Vagy Talk and Brawl. Brawl Talk. Negyedik. Ki volt az első karakter, akit Brawl Talkban mutattak be? Carl. Vagy Leon. Vagy Jean. Leon. Ötödik. Kik beszéltek az első Brawl Talkban? Ryan és Danny. Vagy Frank és Danny. Vagy Frank és Ryan. Frank és Ryan. Hatodik. Melyik skint kapták meg a játékosok Global Launchnál? Star Shelly. Vagy Wizard Barley. Star Shelly. Hetedik. Régen lehetett a kupasoron karaktert szerezni. Igen. Vagy nem. Igen. Nyolcadik. Melyik az a karakter, aki epic volt, aztán trofi lódos, aztán újra epic? Stu. Vagy Bo. Vagy Pam. Bo. Kilencedik. Mi Ryan ikonikus mondata? This is normal. Vagy That's right. That's right. Tizedik. Melyik játékmód nem volt bent eredetileg a játékban? Showdown. Vagy Siege. Vagy Haste. Siege. Ennyi kérdést hoztam el, itt láthatjátok, hogy mik vagytok. Írjátok le kommentbe, hogy mik lettetek, és ne felejtsetek el feliratkozni, ennyit szerettem volna. Sziasztok!